12. éve emlékeznek a bányászmúltra és a bányászok védőszentjére Rózsaszentmártonban. Az ünnepi szentmisét követően bányász történeti előadást hallhattak az egybegyűltek dr. Rizsó Istvántól, és Bóna Róbert, a Mátrai Erőmű ZRT visontai bányájának igazgatója is méltatta a bányász tevékenység jelentőségét a falu életében. Szabó Zsolt klímapolitikai államtitkár arra hívta fel a figyelmet Borbála napi köszöntőjében, az asszonyokba vetett bizalom köszön vissza Szent Borbála tiszteletében. Bányásznak lenni sohasem volt könnyű, az, aki a föld alá megy le keményen dolgozni, ő állt helyt igazán, tudván otthon hazavárják. Mi hiszünk abban, hogy a magyar bányászatnak van jövője. Büszkék vagyunk arra, hogy térségünkben, a sejti középiskolában folyik Magyarországon egyedül bányászképzés. Egyre magasabb szinten, egyre magasabb végzettséggel, hiszen ma már technikusokat is képzünk. És ez mit jelent? Hiszünk abban, hogy még nyitunk bányákat. Hiszünk abban, hogy a magyarországi iparnak szüksége van arra a nyersanyagra, ami a föld mélyén érték. És ezen hit mellett dolgozunk, jelen pillanatban is folynak a kutatások. Sipos Jánosné polgármester a tiszteletre méltó múlt és a közösségi munka dicsérete mellett a fejlődés irányáról is szólt, például arról, hogy egy felhagyott bányaterületen folytatódik az energiatermelés, igaz, nem szénalapon, hanem naperőműként. Rózsaszentmárton annak köszönheti eddigi történelmét, megmaradását, hogy szívós, kitartó emberek lakják, akik bölcsvilági és egyházi vezetőiknek köszönhetően az elmúlt közel 1000 év során közösen gondolkodva körül-körre építkeztek, építették, gazdagították ezt a települést. A jelenkorban is fontos településünk mindennapjait és jövőképét nagyban meghatározó fejlesztések valósulnak meg. Megújulnak az utak, itt a szupergyors internet is a településen, a civil összefogás is példaértékű, felavatták az egyház történeti kiállítást a felújított parókián, jövőre könyv is készül a falu történetéről. Az ünnepséget koszorúzás zárta a Pápai Zsolt vállalkozó adományaként megépített bányász emlékműnél.